Sziasztok! Ismét CD, de most egy kevéssé ismert verzióban, DTS-ben. Igen, a házi moziból ismert DTS. Hogy jön ez össze a CD-vel? A DTS, Digital Theatre Systems 1990-ben lett alapítva moziban használatos térhangokra. A DTS-ről bővebben majd egy külön másik videóban. Ha minden igaz, az első DTS audio CD-k 1997-ben jelentek meg. Szintén 1997-ben jelent meg az első DTS Laserdisc, ami a Jurassic Park volt, és 98-ban az első DTS DVD, ami a Legend of Mulan volt. A DTS tehát a moziból és a házi moziból, a DVD Blu-ray-ből ismerős lehet, ám bár nem ugyanaz, voltaképpen ez 4 formátum, más kodek és más adatfolyam. Egyik tehát a mozi DTS-e, a másik a DVD-re kerülő DTS, a harmadik a Blu-ray DTS-ek, a negyedik pedig a DTS Audio CD hangja. A DTS Audio CD-n a zene maximum 6.1-es lehet Matrix kódolással, de akár 2.0, 4.0, 5.0 és 5.1-es verziók is lehetségesek. A lemezen egy sztereó PCM adatfolyamban van elrejtve a DTS 5.1-es hanganyag. A CD lejátszók normál audio CD-nek fogják látni ugyan, de az analóg kimeneten csak sistergés lesz, mert DTS dekóder kell a lejátszásához. Tehát rá kell kötni az erősítőre digitális kimeneten keresztül. Az erősítő ekkor érzékeli, persze hogyha van benne megfelelő dekóder, a DTS hangot és lejátsza azt. Szóval a lemezen sztereó PCM-nek álcázott 44,1 kHz-es, maximum 6 csatornás, 1411 kbps-os 16 bites hang van. De ez 1234 kbps-onként van a lemezen az extra leíró adatok miatt, valamint a nem kompatibilis rendszereken való lejátszáskor hallható zaj miatt, ami 2 bitbe van kódolva. És a hangfalakat hivatott megkímélni. Vagyis ez a DTS különbözik a DVD-n levő hangtól, mert az 48 kHz 16 bites. Ezért egy az egyben nem használható a oda-vissza. Tulajdonképpen ez az egész egy formátum hekkelés, mert bár úgy néz ki, mintha szabványos lenne, mégsem az. De a megfelelő módon lejátszva mégis működik bárhol. Ezért ezt a kamu WAV fájlt szokták DTS WAV-nak hívni, mert végül is az van belül. Viszont ennek is vannak gyenge pontjai. A DTS Audio CD-nek ugyanúgy nincs másolásvédelme, mint a normál CD-nek. Nincs mélyhang korrigálása és tömörített hang természetesen. Kevés album, kevés kiadó és kevés támogatója van és volt. Kompatibilitási gondok ugyebár, DTS dekóder kell a lejátszáshoz, és talán érdektelenség vagy elégtelen promózás is közrejátszhatott abban, hogy nem terjedt el annyira a formátum, amennyi potenciál volt benne. Csak nagyjából lehet tudni, hogy valahol 3 és 6 ezer közt van a kiadott albumok száma. Sajnos nagyon szűk keresztmetszet a kiadók csoportja, akik jelentettek meg ezen a formátumon lemezt, és eléggé nehéz találni ilyet. Viszont szélesebb a zenei skála. Pop, rock, klasszikusok, filmzene, van mindenféle, csak hát drágán és nagyon kevés. Nem is tudom, hogy Magyarországon van-e olyan bolt, ahol lehet ilyet kapni.
pedig nagyon jól szólnak, tetszik az 5.1-es hangzás, és nem értem, hogy miért nem kevernek jóval több zenét 5.1-ben. A DTS Audio CD nem szűnt meg elvileg, de a piac és a kínálat szinte láthatatlan, legalábbis itthonról. Japánban, az Egyesült Államokban, Ausztráliában inkább előfordulnak. Iratkozzatok fel, lájkoljatok, köszönöm, hogy végignéztétek, találkozunk legközelebb, sziasztok!